Live now. Yes, it looks like it. Sziasztok! Aki hall és lát bennünket, kérnénk szépen egy visszajelzést, hogy hallatok-e rendesen, láttok-e rendesen, a hang jó-e. Mi nem látunk benneteket, és csak abból tudunk ítélni, hogyha írtok nekünk egy pár sort. Kata? Igen. Szia, Kata! Örülünk, hogy itt vagy. Szia, Kata! Regina. Az mi? Az a hájnak a fordítatja? Anita, minden rendben. Szerintem az igen hallak. Igen. Kata, szép estét. Neked is, Kata. Tök jó így látni, hogy bejelentkeztek, és akkor mi is tudjuk, hogy vagytok. Nálam is rendben van minden, ez jó hír. A fiúk már egymásra hangolódtak. Van egy kérdezőnk, Csórics Balázzs, színész, és az Everness házigazdája, az Everness online házigazdája, és Áronnal már jó összehangolódtak itt a stúdióban, már sikerült beszélgetni egy keveset. Nem véletlenül hoztuk Áront el nektek, remélem, hogy jól fogtok hát nem szórakozni, bizonyos szinten szórakozni, de nem szórakozásnak számít, hanem egy nagyon-nagyon felemelő estét szeretnénk ebből a beszélgetésből kreálni. Nézzük, akkor várjuk a többieket is még egy picit. Leírnátok, hogy honnan vagytok? Itt egy kérdésünk. Jó a hang és a kép. Erzsébet ide írta fel. Jó, két helyen is lehet írni. Mind a kettőt megkapjuk és látjuk. Kíváncsi vagyok, honnan? Keszthely. Szuper! Keszthely. Baja, de jó! És nem Budapesttel kezdődik. Igen, 3-an vagyunk most már bent a feliratkozók között, és 2 választ kaptam. Zugló. Szia, Regina, Zuglóból, szuper. Tök jó látni, hogy vidékről jelentkeztek be, de jó, hogy most már így működik a rendszer. Még Zuglódra se fakadunk sírva. Úgyhogy én azt is lájkolom. Ezt nem fakadunk, nagyon örülünk meg. Honnan vagytok? Beírnátok ide a chat ablakba, itt jobb oldalon, aki még nem járt ezen a platformon, itt jobb oldalon a chat ablakban lehet ugyanúgy kommunikálni, mint Messengeren vagy Facebook Live-on is, és beírnátok, hogy honnan vagytok, azt megköszönnénk, olyan érdekes lenne látni, hogy milyen összetételű a csapat. Budaörs, szuper, szia előtt. Kiskunfél egy szia. Köszi, hogy megosztjátok, ez tök jó nekünk. Frankfurt, szia Judit. Itt találkoztam Áronnal először. Áron, somebody from Frankfurt. Oh, wow, that's where we met. Yes, that's right. Okay. Szép estét Angliából, Angéla. Oops. And you have someone from England. Hello. Hello. Neked, who's there? Szeged. Szia Erzsi, én is Szegedről vagyok, képzeld el. Sziasztok, szegediek. Várjuk még, hogy megtaláljanak bennünket a többiek is. Welcome, Szeged. That's my hometown. Én közben elmondom, hogy kik vagy. Itt egy like, igen, Erzsébet. Szuper. Oké. Közben elmondom, hogy Csórics Balázzs, még egyszer, aki nem hallotta, ő az Everness online házigazdája, a podcast csatornánkon fogjátok őt sokat hallani, illetve interjúkban fog megjelenni nálunk. Annyira jó a hangja a Balázsnak, hogy megkértük, hogy rezegjen egy kicsit nekünk, amikor interjúkat készítünk, és itt van velünk természetesen Áron Timsz, akinek a történetéből most inspirálódni fogunk ma este. Még egy picit várunk, hogy a többiek is megérkezzenek. Nem fogjuk nagyon sokáig húzni, elnézést, hogyha egy picit később kezdünk, csak hát ha bonyolult nekik az, hogy jutnak be ide a platformra.
Nem volt nehéz, csak egy ilyen lájkot küldjetek már, hogy bonyolult volt nagyon bejutni, tehát, vagy az volt, hogy nem, egy N betűt kérek szépen, csak az, hogy nem, könnyű volt bejutni, nem volt gond benne, hogyha valaki nem volt gond, jaj de jó, szuper. Sokan idegenkednek, jaj de jó, nagyon örülök neki, szuper. Megkaptátok időben a linkeket is, minden, tökéletes. I'm just asking how difficult it was to get into the platform, and everybody said that it was fine. So Perfect. Okay. So it's 5 minutes. All right. Whoever came will be coming soon. Who hasn't shown up, we will send the replay. El fogjuk küldeni egyébként azoknak, akik nem tudtak bejelentkezni most este a felvételét ennek a beszélgetésnek. Szia, Tas! Örülök, hogy itt vagy te is. Szia, szia! Szia, Tas! Egyik előadónk, Bognár Tas is itt van velünk együtt. Szóval szeretettel köszöntök mindenkit ezen az estén. Azért kezdeményeztem ezt a beszélgetést, hogy elhozzuk Áron nektek, mert engem nagyon megérintett az ő története. Pár évvel ezelőtt, 1-2 évvel ezelőtt találkoztam vele egy frankfurti tréningen, ahova pontosan ugyanolyan két lábon nem járó emberként jött be, mint mi, és senki nem gondolta volna, hogy ilyen fiatalon milyen történet áll mögötte. És csak arra emlékszem, hogy este a szálloda hajjában egy pohár bor mellett, így kandalló mellett elkezdtünk beszélgetni, és akkor úgy álltam föl ebből a beszélgetésből, hogy valahol a szívemben megfogadtam, hogy én szeretném ezt a történetet, hogy minél több ember hallja. Nekem nagyon inspiráló volt, nekem nagyon sok erőt adott, és benne van egy kicsit az is, hogy erőt adott ahhoz, hogy mi az, ami lehetséges, mi az, ami valóban lehetséges, és mi az, amiről gondoljuk, hogy lehetséges. És nem véletlen kezdeményeztem ezt a webináriumot így évelején, hiszen olyan nehéz év van mögöttünk, és nem tudjuk, hogy mi áll még előttünk, de legyen ez a beszélgetés inspiráló mindenki számára, hogy csak az lehetséges, amit te itt belülről elhiszel magadnak. Szóval Téma Zita vagyok, az Everness Akadémia, az Everness online szakmai vezetője, és felelős vagyok azért, hogy minél jobb minőségű tudásanyagok kerüljenek ki hozzátok, és minél több emberhez eljusson az a sok-sok bölcsesség és tapasztalati tudás, amit az előadóinktól tudunk megosztani. És ezen az estén én most tolmácsolni fogok, hiszen én ismerem a legjobban a történetet, Áront is, és megpróbálok egy csatorna lenni, egy híd lenni felétek, hogy minél jobban átjöjjön ez a történet. Úgyhogy cserélek egy képernyőt, és szeretném nektek bemutatni. Átadom a szót Balázsnak, házigazdánknak, és szeretnénk nektek bemutatni Áron Teams. Áron. Hi there. Hi there. Hi. So I told them our story, where we met first. Yeah. And, I'd like to give you in the hands of Balázs, because he is going to be your reporter today, and he is going to lead the conversation. Thank you. Hey, Aaron. First of all, Hey. Yeah, I can honestly say that it's a pleasure to meet you. So I just I know your story from Zita, but could you tell me how was your story starting? How it started? As far as I know, it started with an accident. Am I right about that? Yeah. It started with a car crash back in 2008. Az én történetem 2008-ban egy autóbalesettel kezdődött. It was my best friend's 24th birthday, and a legjobb barátom 24. születésnapját ünnepeltük.
And I'd actually spent the whole day off of work because I had a broken leg at the time from playing football. Én akkor egész nap szabad voltam, nem dolgoztam már, és egy törött lábbal otthon voltam. And I'd been waiting all day for him to come and collect me. We were going out to celebrate his birthday, and you know, eventually. Vártam a barátokkal, hogy összeszedjenek engem, összenyaláboljanak engem a törött lábammal, és menjünk partizni. Eventually he came to get me, and there was myself, my best friend Ollie, and my girlfriend Donna, and we went to a pub, very stereotypically English actually, like a cricket ground opposite, and you know. Felvettek engem, és a barátnőmmel és a legjobb barátommal együtt elmentünk egy angol pubba. And you know, we were enjoying a meal. It was just like you'd imagine a birthday to be. Lots of love, lots of laughter, just lots of fun. And you know, like many good things, the night came to the end, and we began to make our way out of the door. And as I was making my way out the door, I was on crutches at the time, and Ollie shouts to me. He's like, "Aaron, I'll be back in a minute, mate. Wait there." So okay. So I made my way out to the car, and I'm waiting for Ollie to come, and I'm with Donna. She gets into the passenger seat, to the driver's seat. And as I'm waiting, it's like this kind of energy, or this something just pulled me, because it was a little 3-door Audi A3. I hadn't been able to get into the back because of my broken leg, obviously. So I'm stood outside and I'm waiting for Ollie to come out. And it was almost like something was just shouting at me, "Get in the car, get in the car." So I opened the door and kind of pushed the seat forwards, like jam the seat forwards with my crutch, and I'm climbing in. And as I'm doing it, I'm thinking, like, why am I doing this? And eventually I kind of pulled my own leg in, the broken leg in, and I got in and put my seatbelt on, and out Ollie came. And we all put our seatbelts on and off we went. And that's when the crash happened. And we're trapped. Sorry. I need Egy egész átmutatott éjszaka után ugye az volt a kérdés, hogy is megyünk haza, és valahogy, ahogy kibotorkáltam ugye az autóhoz, valamiért hátraültem, nyilván a lábam miatt, mert nem fért el másképp a lábam, de azon az estén hátsó ülésre ültem. Yes, please. Yeah, sorry to interrupt you. Mondhattam, mert van még a sztoriból, amit mondott. Igen? Aha. Olyan sok mondott, hogy akkor segíts Balázs, hogy jó legyen. I'm going to translate also a bit of the story. So, szóval amit még mesélt, hogy ugye az volt, hogy azt mondta a barátja, hogy várj itt egy picit, utána ő meg a barátnője kimentek a kocsihoz. A barátnője beült előre. Ő ott állt hátul, mert ugye kezében volt a mankó, és várt hátul, és azt mondta, hogy ott álltam a kocsi mellett, és egyszer csak éreztem egy ilyen energiát, vagy hallottam egy ilyen hangot valahonnan, hogy szállj be a kocsiba, szállj be a kocsiba, szállj be a kocsiba, szállj be a kocsiba. És azt mondja, oké, fogtam, föltéptem az ajtót, bedobtam a két mankót, de megpróbáltam a törött lábamat valahogy beszuszakolni a kocsiba, és szaladt át a legjobb barátom az úton, mert szembeálltunk a parkolóban, és ez volt az a pillanat, amikor történt. Tehát, hogy a barátnőm a kocsiban, so your girlfriend was on the front, you were on the back seat, and your best friend was coming through the road, and that's when the accident happened, right? No, I was in the back seat. My girlfriend was in the driver's seat, and he came out and he got into the passenger seat. So my best friend was in the passenger seat in the front. Girlfriend was in the driver's seat, and I'm in the back. Okay. Szóval a barátnője, igen, tehát a barátnője volt a vezetőülésen, az anyós ülésen volt a legjobb barátja, és ő ült hátul. Okay, thank you very much. And off we went. And that's when the crash happened. We were going down this road, and it was a wide road. And we came up behind this other car, and it started to act strange. It started to speed up and slow down and speed up and slow down. So Donna decided to overtake. And as she overtook,
the car sped up. So we sped up and the car sped up and we sped up. And we got to about 70 miles an hour, probably 80 or 90 kilometers an hour. And that's when we lost control. And as we came back in on our side of the road, the car started to lose control. And all I can see is like the trees and the road and the trees and the road and the trees as we're spinning out of control. And I can hear the tires screeching. And then we hit a curb, flipped upside down, and bang, we hit the lamppost at about 80 miles an hour and landed on the roof. Wow. Mondod? Én összefoglalnám. We are waiting for the whole story, but I just make a summary of the whole thing. Igen, tehát hogy végül is fiatalok voltak, bohémok voltak, és elkezdtek versengeni egy másik autóval az úton, túl gyorsan mentek, és ebből a versengésből az lett, hogy piruetteztek egyet, és gyakorlatilag egy nagyon nagy karambol lett belőle, és a kocsi felső tetején landoltak. Yes? And the pain, I could just feel it was like someone had a big kitchen knife and they were just driving it into the base of my spine and kind of twisting it, and the pain was agony, and I was hanging upside down and I was screaming and howling but beyond, it was like beyond my own screaming and howling, I could hear silence. It was like this dead, cold, still energy. And I'd never been amongst death before, but there was something like deep down in me that just knew that I was amongst death. And én semmi más nem éreztem, csak őrült nagy fájdalmat a gerincemben, és üvöltöttem a fájdalomtól, de ami még félelmetesebb volt, hogy halál csönd volt a kocsiba, és valahol legmélyen belülről éreztem, hogy halottak között vagyok. And what felt like days, I now know to be about 40 minutes. Then I see faces appear, blue lights, and I can hear the sound of metal tearing and sparks flying as the fire brigade and the ambulance crew cut me out of the car. And I don't actually remember being pulled out, and I don't remember the journey back to A&E, but I do remember arriving at A&E, and it's like I'm the third person. It's almost like I can see me on the stretcher. I can see me being wheeled in, and I can see me with the orange neck brace, and I can see myself being strapped down and rushed off, and there's doctors flying everywhere, and this big emergency going on, and it's like I can witness and see the whole thing. And engem részletekre emlékszek csak utána már, hogy mi történt, pontosan mindenre nem. A nagy részére emlékszem, vagyis hogy nagyon kevésre emlékszem, de olyan volt, mintha kívülről láttam volna önmagamat abban a helyzetben, abban az orvosok által ugye egy veszélyhelyzetben, ellátott helyzetben, amelyben voltam. Then I was taken off for MRIs, CT scans, and eventually I was brought back into like a side room, a little intensive care room. And at this point, kerültem az intenzívre, elvégezték a legfontosabb vizsgálatokat. And at this point, there's nobody in the room. There's just me and my dad. My dad's standing next to me. And then my mum walks in, and I can see by the look on her face, she's like trying to smile and look like everything's okay, but I could just see it's not okay. A kórházban az édesapámon kívül még édesanyámat láttam meg, akinek láttam az arcába, hogy egyáltalán nincs minden rendben. And she came in and she leant over the bed and kind of hugged me and gripped me. And she said, I'm so sorry, Aaron, I'm so sorry, they're dead. And as we both kind of burst into tears, and then she said, you've broken your back, and you're paralyzed. And I didn't know what that meant, to be honest. I just knew that my back was in agony and my legs wouldn't move. And to be honest, the truth is I didn't care. I just felt so guilty for being alive. I actually didn't even care.
Ezen a ponton, amikor egyszerre tudtam meg azt, hogy az én lábam lebénult, és a legfontosabb emberek az életemben meghaltak, ezen a ponton nem nagyon foglalkoztam azzal a fájdalommal, ami bennem volt, hanem a legnagyobb fájdalom igazából az a bűntudat volt, amit éreztem, hogy én ezt túléltem. And then later that night or early the next morning, really about 5 a.m. the next morning, I was transferred to a hospital near London, a specialist neurological unit, and I was taken by air ambulance. They flew me over by helicopter, and that's where I spent 3 weeks in intensive care. Később átszállítottak egy másik kórházba, ami már idegsebészet volt, és 3 hetet töltöttem el. Then I had an operation, and the operation to realign my spine. And after the operation, the consultants called my dad in. He was the only person there at the hospital with me at the time. And he actually did that on purpose, I later found out. And they called him in, you know, Mr. Timms, come in. And they said, the good news is that the operation went really well. We managed to realign his spine with no further damage to the spinal cord. Although it took 9 hours, it was successful. The bad news is the damage to the spinal cord is so severe, Aaron's going to be paralyzed for life. So the sooner that you tell him and the sooner that the family know, the better, so that he can come to terms with this. Amikor az első operációt elvégezte az orvos, édesapámnak csak annyit mondott, hogy van egy jó hír és egy rossz hír. A jó hír az, hogy a műtét sikeres volt, és helyreállították a szétcsúszott csigolyákat, nem lesz további semmiféle probléma. Viszont a rossz hír az az, hogy Áron élete végéig béna marad. So he went home and bearing the weight of this, and he had a conversation with my stepmom, and my stepmom has been in the spiritual world, in the self-healing, understood the mind-body connection for decades, actually, since before I was born. And they had a conversation, and they made a decision that if I knew the true prognosis, that I may give up, and without hope and belief, I have nothing. So my dad made the decision that he was not going to tell me the truth, and he was not going to tell the rest of my family the truth either, because the more people that knew the truth or the true prognosis, the more chance I had of finding out. So he came back to the hospital. Itt történt egy nagyon fontos dolog, amit az apámnak köszönhetek. Ő tudta meg először a rossz hírt, aztán beszélte a feleségével, az újdonsült feleségével, aki egyébként spirituális gyógyító, és nagyon hisz az ilyen holisztikus dolgokban, a test, lélek, szellem egyensúlyában, és ők ketten megbeszélték azt, hogy se Áronnak, se senkinek a családban nem mondják el ezt a hírt, hogy Áron soha többé nem fog járni, mert féltek attól, hogy föl fogom adni, és ezt nem fogom tudni túlélni, ezt a traumát. And when he told the consultants that, they said, I'm sorry, but Aaron's 21. It's legal protocol that he has to know the truth. Az orvosok kezdtek ragaszkodni ahhoz, mivel 21 éves voltam, hogy kell, hogy tudjam az igazságot. Az orvosok erőltették. So my dad stood in the doorway of the intensive care room, and he looked him in the eyes and he said, you are not taking hope and belief away from my son. Az édesapám volt az, aki odaállt az ajtón, és nem engedte be az orvosokat, és nem engedte, hogy az orvosok elvegyék a hitet a gyerekétől. And because of the extreme circumstances and because of where I was at, I was a mess. They decided that I had to know the truth, but my dad could pick the right time to tell me, but he never did. Hoztak egy közös kompromisszumot az orvosokkal, mivel látták, hogy teljesen össze voltam omolva, látták, hogy borzasztó nehéz dolgokkal küzdök, ezért megegyeztek az orvossal, az édesapám, hogy el fogja egyszer mondani, ő fogja meghatározni, hogy mikor. He lied to me and he lied to the doctors. He said that
the doctors believe that I'm going to walk and everything's going to be okay. And he told them that I knew the truth, but no one was supposed to speak to me about it because I was too distraught. Az édesapám volt az, aki mindkettőnknek hazudott. Nekem hazudott azzal, hogy azt mondta nekem, hogy az orvosok bízakodnak nagyon abba, hogy hamarosan fel fogok épülni, az orvosoknak pedig azt mondta, hogy elmondta az igazságot nekem. Tudok sorry to interrupt, but actually that's the bravest and the most genius step I could possibly imagine. I mean, it took a lot of courage, but I just had to say it out that wow. Az, amit édesapát tett Áron, ez a legcsodálatosabb dolog a világon. Ezt se tudom mondani, hogy mekkora dolog, amit tett. Yeah, that's why I'm getting emotional, because I know that if my dad hadn't protected me from their truth, then I would probably still be in the wheelchair right now. Azért vagyok ilyenkor mindig elérzékenyülve, amikor erre gondolok, mert most már tudom, hogyha nem védett volna meg az édesapám az igazságtól, akkor én még mindig a tolókocsiban volnék. And, you know, I was so desperate for that to be the truth that I held on to it. And in my mind, and I really did believe this actually, when I was at Romford in intensive care, that I was being transferred over to Stoke Mandeville, which was this magical like healing center, this magical place with magical doctors, and miracles happened. Sorry. Átállították egy másik helyre, ami egy olyan... You took me with you, and I was still with you. So, igen, amikor átszállítottak hamarosan engem egy másik helyre, és igazából én tényleg elhittem azt, amit az orvosok hisznek az én gyógyulásomban, és ez egy nagyon fontos pontja az egész történetnek. Átszállítottak egy rehabilitációs központba. Igen. Yeah. And when I got there, I remember it clear as day. As I was transported out of the ambulance and into Stoke Mandeville, and I was taken into this side room, the energy, it was instant. It was like hitting a brick wall. And when I first met the doctor, my new consultant, Mr. Newton, and he was this beautiful man. You know, he was just like I'd imagined. He had this really wonderful energy about him, and he had this beautiful warm smile as he walked in the room. And I later found out that he was actually a priest until the age of 40. And he retrained because he felt like being a priest wasn't helping people enough. So he retrained and became a top spinal surgeon. So he was a beautiful man. Really? He became a spinal surgeon in the age of 40. Yes. Wow. Yeah. Wow. Ahova átszállítottak, volt még egy nagyon érdekes dolog, hogy ahogy kiszálltam a mentőautóból, vagy kitoltak, azt éreztem, hogy nagyon jó energiák vannak, és ami nagyon még érdekesebb, hogy az orvos, aki engem ott kezelt, az 40 éves korában kezdett el praktizálni, mint a spinal surgeon, az a gerincsebész, igen, és előtte képzeljétek el, hogy pap volt, de azért ment át a gerincsebészetre, mert úgy érezte, hogy papként nem tud elég embernek segíteni, és itt folytatta tovább a pályafutását. Tehát itt volt még egy mágikus pont, amit éreztem, hogy itt valami olyan energiák vannak, hogy más, mint ahol voltam. Yep. And he did a series of tests, and one in particular, he got a needle, and he pricked me down the side so to test whether I could feel. And of course, when he got below the waist, there was nothing. And after he finished all of his tests, he walked out, and as he walked out the room, the door was wide open, but it was like he hit this brick wall, invisible, and he stopped dead. And he turned around and he looked me in the eyes and he said,
Aaron, he said, and I'm thinking, please tell me it's going to be okay. Please tell me it's going to be okay. And he said, everything's going to be okay. And I went, whew. And then he said, don't worry. You've got strong shoulders, strong arms. You're young, you're fit. You're going to make a great paraplegic. And that was like, bang, straight in the center of the chest. And that was the moment when I realized that I was not in a place where anybody believed that I was going to walk. Igen, ez az orvos, úgy éreztem, hogy figyelj, Balázs, hogy jól fordítom el, ő volt az, akiben nagyon hittem, és nagyon-nagyon bíztam abban, hogy meg fogja erősíteni, hogy minden oké lesz, és amikor ő odafordult hozzám, és bíztatott, akkor ő annyit mondott, hogy ne aggódjál, Ron, nagyon jó erős felsőtested van, jó izomzatod van. Mi volt az utolsó mondata? What was the last word that what hit you in your chest? The realization that he didn't believe that I was going to walk at all. Yeah. So, amikor ezt mondta, hogy Januárjában minden rendben lesz, tök erősek a felső izomzataid, de nem folytatta tovább, akkor kaptam meg igazából az üzenetet, hogy ő sem hisz abban, hogy én valaha is járni fogok. Ugye? Nagyjából, sorry, just a quick interruption. Szóval azt mondta, hogy ugye én iszonyatosan hittem ebben az orvosban, tehát hogy egy elképesztő energiája volt a csávónak, és megvizsgált engem, ugye végig szurkált a tűvel az oldalát, hogy érezze, hogy hol érez, és amikor a csípő alá ért, akkor ott megszűnt minden. Végigcsinálta a teszteket, elindult a szobából kifelé, tárva nyitott ajtó, és olyan volt, mintha a szoba ajtajában lett volna egy ilyen betonfal. Annak így neki ment, megfordult, akkor Áron mondta, hogy kérlek, mondd, hogy minden rendben lesz, kérlek, mondd, hogy minden rendben lesz, kérlek, mondd, hogy minden rendben lesz. Rám nézett, belenézett a szemembe, azt mondta, figyelj, Áron, minden rendben lesz, fiatal vagy, erős a szervezeted, erősek a vállaid, erős a felsőtested, egy relatív teljesen életet fogsz tudni élni mozgássérültként. És azt mondta, hogy na az volt olyan, mint hogy egy lapáttal így mellkason verték volna, mert hogy számára ott derült ki, hogy lévén, hogy ugye ez az orvos nem kapta meg az információt, tehát nem az, hogy ő nem hisz benne, hanem hogy so that was the point when you realized that the true diagnosis was that you're never going to walk again. Yeah. Yeah. Szóval, hogy ő ott jött rá, hogy az eredeti diagnózis szerint orvosilag ő nem kelhet föl. Soha többé. Okay, it's fine. Thank you very much. And that was the moment when my stepmother introduced me to this whole concept that the mind can heal the body. And, you know, she introduced me to this concept that visualizations can stimulate healing in the physical body. And I thought she was crazy. I thought she was absolutely crazy. I was 21. All I did was play football and have fun. I could understand that. Ezen a ponton, amikor elvesztettem a hitemet, akkor lépett be a nevelőanyám, aki abszolút aki megtanította nekem azt a törvényt vagy szabályt, hogy gyakorlatilag a gondolatokkal mindent meg tudsz gyógyítani, amit én teljesen hülyeségnek tartottam. 21 évesen nem tarthattam másnak, mert nem is hallottam még ilyen dolgokról. Ott meg csak a foci, meg a buli létezett az életemben, és azt gondoltam rá, hogy na ez a világ baromsága. Okay, thank you. So I started to visualize. I started to meditate, things I'd never done before. I would lay in bed and I would stare at my toe and my foot and just imagine them moving. Én elkötelezetten kezdtem el gyakorolni azokat a dolgokat, amiket a nevelőanyám mondott, hogy vizionáljam azt, amit el szeretnék érni, és egyszerűen ilyen tök elkötelezetten, mint egy mániákus elkezdtem vizionálni mindent, hogy ennél rosszabb már nem lehet, veszíteni nem lehet vele. I would imagine myself playing football and running, and I would imagine myself like fully fit. And
Folyamatosan fociztam gondolatban, folyamatosan futottam, folyamatosan elképzeltem, hogy teljesen egészséges vagyok. And to begin with, nothing changed, nothing happened. And I really didn't believe that was possible, is the truth actually. Az igazság az, hogy sokáig nem történt semmi, de nem is hittem el, hogy fog történni bármi is. But every time I looked in the corner of the room and I saw that wheelchair, that was my life. And the thought of that was so terrifying, and it was so, for me, the truth was, is I wished that I had been one of them killed in the crash. De ez volt az opcióm, tehát vagy vizualizálom a dolgokat, amiben nem hittem, a másik oldalon meg ránéztem állandóan erre a tolószékre, és annak a gondolat, hogy egy életen keresztül ehhez leszek kötve, ez olyan riasztó volt, és olyan rémisztő, hogy inkább arra vágytam, hogy bárcsak én mentem volna el a többiek helyett. And then what I realized was that after a while of practicing this, and I became good at it, and I actually, every time I imagined myself playing football or I imagined myself cycling, I realized that it became real. It was like this experience became real, and I was able to have an escape, and it became like an escape for me. So when I was in the midst of living hell. Miután ez volt az egyetlen egy menekülési útvonalam, hogy vizualizáljam a dolgokat, egyszerűen csak elmenekültem abba, hogy átéljem a dolgokat, és egyszer csak azt vettem észre, hogy jól érzem magam ebben a másik világban, amit teremtettem magamnak a képzelőerőm segítségével. Can I interrupt you here for a minute? So actually, if I understand you right, your visualization became more and more real. So it actually sort of like took your reality of your reality. Yeah. Jól értelmezem, hogy azzal, hogy ezt a vizualizációt egyre jobban átélted, az lett utána már a realitásod, a jelenlegi realitás helyett? Because I think it's a very important question and a very powerful message to everyone in here, because it's like everybody says that go and meditate. Yeah, but what the heck does that mean anyway? Yeah. But and everybody says that you have to visualize things, but nobody talks about feeling, and that's Absolutely. what I feel right at this point, that you had no choice but to grab that vision and really feel yourself in it. Ez a pont, amit most kihangsúlyozunk, azt gondolom, hogy az egyik legfontosabb üzenete is lehet ennek az estének, hiszen nagyon sokan beszélnek a meditációról, hogy meditálj, de teljesen más rágondolni valamire, és teljesen más fizikailag átélni és átégetni magad a dolgokon, és ha jól értelmezem, neked ez lett az új realitásod. Yeah, it became a real experience in my body. And I would do this one visualization where I would wheel myself down. I'd take myself down in the wheelchair every day to the physio gym. And I would transfer across onto these exercise bikes. And they were designed specifically for paraplegics. So it was like an armchair that you would strap yourself into, strap your knees into, strap your feet into. And they had like an electric motor to do the legwork for you. Ugyanezt az egyik, vagy egy másik ugyanilyen menekülési útvonal volt, amikor naponta egyszer átmehettem abba a gyakorló terembe, vagy edzőterembe, ami speciálisan ennek a kórházi résznek az edzőterme volt, ahol a biciklire rákötöttek fizikailag, hogy nehogy leessek róla, és egy motorikusan hajtott bicikli volt, ahol megmozgatták a végtagjaimat. And I would imagine myself, so I'd strap myself in and I would close my eyes and I would imagine myself cycling.
And then I would imagine myself on the Tour de France, and this became fun, actually, and it became real. And I would imagine like 150 bikes behind me chasing me, and I would imagine the pressure, because if I was on the Tour de France, I was going to win it, right? So I was at the front, and you know, I would feel the pressure of the cyclists behind me. I would imagine the trees and all of the mountains in the south of France, and I would imagine that the wind flowing past my face, and then I would really like imagine the burning in my thighs and my calves in my legs, as if it was like a real experience, and it became real. Ugyanezt az érzést, tehát az a vizualizáció, amit az ágyból csináltam, az egyszerűen életre kelt akkor, amikor átraktak erre a biciklire, és tényleg elképzeltem valóságosan, hogy a Tour de France-on tekerek, hátam mögött egy csomó ember, a szél fújja az arcomat, a fákat láttam magam előtt, és még azt is éltem, hogy hátam mögött egy csomó ember próbál engem megelőzni. Tehát, hogy ezt az egész így végigégettem rajtam nap, mint nap, és ez lett egy olyan realitás, amit rohadtul élveztem is. And how many times you won the Tour de France? Every single day. You're never going to get to it. Every time. You know, I would imagine coming. Tour de France-ot Áron azt mondta, hogy minden I would imagine coming down into Paris, and I would imagine the crowds, and I would imagine winning. You know, I had some fun. It was my only way. I was so desperate to feel like even a glimpse of happiness. It was my only way to experience that. Ez az egyetlen útja volt nekem a boldogságnak akkor. Tehát, hogy más nem is tudok elképzelni, hogy volt akkor az életemben, hogy a Tour de France-on nyerhettem és biciklizhettem. És hogy megvolt, hogy behajt Párizsba, és akkor ott van a tömeg, és minden egyes nap ez megvolt, mert annyira szomjas, hogy ez csak egy szikrányi, egy cseppnyi boldogságra, és minden egyes napon ez volt, hogy and you won the Tour de France every single day. Yeah, and then one day my mum came to visit, and she was walking down the corridor, and I was wheeling along in my wheelchair. And I said to her, "Mum, I've been doing the Tour de France." And she kind of looked at me like, "Have you bumped your head?" Az édesanyám, amikor meglátogatott, és elmondtam neki, hogy a Tour de France-on biciklizek, akkor kicsit furcsán nézett rám. Kisebb, megláttad a fejed? Ő nem annyira vágta ezt a dolgot, és azt hitte, hogy bevertem a fejem is. So I took her into the gym and I showed her. So we wheeled down into the gym and I was like, "Come on, Mum, come and look at this." So I transferred across back onto the bike, and I strapped myself in, my knees and my ankles and across my stomach. And there was a digital reader at the front of the bike, and it read whether there was any resistance or whether your legs were doing anything. And for the previous 2.5-3 weeks, it had read 0%. And because I was so good at this visualization by this point, I closed my eyes and I just slipped into it. And I forgot my mum was there. This new reality of being on the Tour de France became my reality in that moment. I forgot I was even in the gym. And I started pedaling, and I'm back on the bike, and I'm coming back down through the south of France, and, you know, really embodying this. And then all of a sudden it was like, ah! My mum screamed and snapped me out of it. And I was like, whoa. And I'm back in the gym. Yeah, I'm back in the gym, and my mum's crying and shaking and pointing her finger. And the reader read 300%. And I looked down and I saw my legs moving, and all of a sudden I could see my muscles kind of burst into life. Mm-hmm. And that was the moment when I knew, you know, this could be possible. Mm-hmm. Let me translate. Amikor édesanyám meglátogatott, és elvittem ebbe az edzőterembe, hogy megmutassam neki, hogy versenyzek a Tour de France-on, akkor ugyanúgy átmentem ebbe a realitásba, ugyanúgy átéltem ezeket az élményeket, és pont akkor történt meg egy olyan csoda, vagy olyan fordulat, ahogy az a mérő, ez az a digitális mérő, ahogyan mérte a leadott teljesítményt, és eddig mindig 0 volt, gyakorlatilag 3, it was 3 weeks, you said, 2 or 3 weeks on this particular bike? Yeah, it was about 2 or 3 weeks since I'd been at Stoke Mandeville, so about 6 weeks since the crash. 6 héttel a baleset után, 6 weeks after the crash? 6 weeks after the crash. Wow.
6 héttel gyakorlatilag a baleset után, és 3 héttel azután, hogy áthoztak ebbe a központba, gyakorlatilag a digitális kijelzőn elkezdtem mutatni a számokat, hogy teljesítményleadása történik a lába, és azt éreztem, mintha az izmai felrobbantak volna. And I was shouting, "Get Mr. Newton, get Mr. Newton, and come and have a look." And Mr. Newton came straight down. I mean, he was amazing, and he looked at me, and he was like, "Wow!" And he put his hand on my shoulder, and he looked me in the eyes, and he said, "You know what, Aaron? Maybe, just maybe, this is possible." And I didn't know whether to laugh or cry. Amikor megosztottuk az orvossal, akkor az orvos is megnézte, hogy mi történt, és szememben nézett, és azt mondta, hogy tudod, Áron, lehet, hogy lehetséges lesz fölállni. Lehet. And I didn't know whether to laugh or cry, because part of me found it amusing, because I felt like finally they were willing to believe in something that they could see. Nem is tudtam, hogy sírjak-e, vagy nevesszek. Hát az egyik bennem lévő énem azt mondta, hogy végre, de bízott abban, hogy végre elhiszik mások is, hogy járni fogok. But the reason I really wanted to cry was because I felt like the battle was over. And the battle, by battle, what I mean is, every day I was told, go to this class, you have to learn how to cook in a wheelchair. Go to this class, you have to learn how to use the toilet in public toilets. Go to this class, you have to learn how to manage your skin. And I was fed up. Every day I had to battle just to get into the gym and do my visualizations and my exercises. And I was fed up of the battle of being told that it wasn't possible. És a másik felem pedig sírni akart, hiszen azt éreztem, hogy most lehetségesnek érzem azt, hogy vége a harcnak. Annak a harcnak, amit akkor éreztem, hogy abba vívok, hogy nap mint nap el kellett, hogy elküldtek egy órára, hogy tanuljak meg, hogy hogyan kell egyedül vécézni, ha a tolókocsihoz vagyok kötve, hogyan kell főzni magamnak, hogyan kell a bőrömmel bánni, ha tolókocsis vagyok, és kezdtem teljesen kikészülni ettől a harctól, amit magammal vívtam, amikor ezekre az órákra kellett menni, és egyszerűen csak sírhatnékom volt, hogy lehet, hogy ezt nem kell csinálnom, és nem kell többé ilyen órákra járni, és ennek az öröme volt bennem. And from that moment, that was it. It was just like I really believed then. That all of the doubt had evaporated, and I really believed, and I would just imagine playing football every single moment of the day. I even one evening I took myself down in the wheelchair down to the swimming pool at the centre and joined in with a women's aerobic water class, because I wanted to get my legs working again. There was like no stopping me after that. That's awesome. Nem tudott megállítani abból, hogy helyre jöjjek, mert egyszerűen annyira hittem benne, hogy már bármit megtettem volna érte. Még úszodába is mentem, ahol a női rehabilitációsok voltak, hogy elkezdjem mozgatni a lábomat csak azért, hogy újra járhassak. And it was 12 weeks later that I actually walked out of hospital. 12 héttel ezek után kisétálhattam a kórházból. So the whole process was like 18 weeks. So it's like after the crash, it was 6 weeks till the first sort of like movement, and after that point, it took also 12 other weeks. Right? Yeah, it was around about 16 to 18 weeks when I actually finally walked out of hospital. And when I walked out, I was on crutches for support because I was still very fragile. But I was walking. I was properly walking. And then, of course, it was a case of building strength. 18 héttel a baleset után. Igaz, hogy mankón, de ki tudtam saját lábamon jönni a kórházból, még nagyon gyöngén, de ki tudtam jönni már a kórházból. Yeah, but what I wasn't prepared for is, because in my mind it was like,
walking was everything. If I can walk again, then I can rebuild my life. Then everything's going to be okay. You know, I knew that grieving was a process, but in my naivety, I thought that I would be able to go home, grieve, and everything would be okay. And it wasn't. Ezen a ponton, amikor kisétáltam, én azt gondoltam, hogy már minden rendben van, nem voltam felkészülve arra, ami jönni fog, hiszen semmi más nem járt az eszemben, csak az, hogy újra járni tudjak, és azt gondoltam, hogy ha egyszer újra járni tudok, akkor az mindent fog vinni, akkor a gyász folyamatát is majd valahogy túlélem. And it wasn't until I got home, and I used to live with my mum before the crash, but I actually went back to my dad's because I just couldn't handle it at my mum's. There was too many memories, and you know, so I actually went and slept on my dad's sofa. They made a lovely bed in the lounge for me. And it wasn't until I got home that I realized that I'd lost my entire life. You know, I wasn't Aaron anymore. I wasn't the football player. I wasn't the car mechanic. Mm-hmm. I didn't have a girlfriend anymore. It may sound crazy, but I was on so many drugs in hospital. I wasn't thinking straight. I was so focused on walking, and it hadn't even occurred to me that I had lost my life. And although I felt very guilty for being alive and I was grieving heavily, the reality of... Can I translate, please? Sorry. Addig a pontig, amíg haza nem értem, addig tényleg csak ez volt a fókuszban, hogy újra járhassak. De amikor hazaértem, és nem is bírtam visszamenni a saját otthonomba, ahol édesanyámmal éltem, hanem apukám házában voltam, akkor éreztem igazán, hogy elvesztettem az életemet. Elvesztett minden, ami voltam, és nem tudom, hogy ki voltam, vagy ki lettem tulajdonképpen újra. Minden elveszett, aki voltam. Már nem vagyok a futballozó fiatal, már nem vagyok a barátnőmnek a vőlegényesem, és ott volt egy óriási nagy krízisem, egy ilyen saját magam identitásválságban voltam. And, you know, like I said, it might sound crazy, but it hadn't actually occurred to me that the reality hit me of not having a girlfriend, of being alone, not having the relationship. The reality hit me of not having a best friend to talk to, and not having a life. And I can honestly say that was the hardest part. That was more difficult than being in intensive care. That was actually more difficult than being in hospital in many ways. Az, hogy elveszítettem a barátnőmet, a legjobb barátomat, akihez már nem volt kihez szólnom, nem volt saját életem. Talán ez volt a lehető legnehezebb része az egész sztorinak, nem a kórházi küzdelem, egyáltalán nem a kórházi küzdelem, hanem a bűntudat és ez a nagyon nagy fájdalom. Yes? Can I have a quick question? Because as I see it, in the hospital, you had something instead. So you had an alternative reality, what you can get into. But when you came out, there was basically an empty space with no filling in with anything, basically. So you really had a new life as a newborn. Ha jól értettem, akkor a kórházban el tudtál menekülni a realitás elől egy általad teremtett realitásban, amikor kijöttél a kórházból, akkor egyszerűen csak szembe találtad magad avval a baromi nagy ürességgel, ami ott várt. Yeah, absolutely, yeah. And it was a few months later, I think probably about 6 months after being home, a friend came around to visit. And, you know, I was telling him how just horrible life was, basically, how I was struggling, and, you know, how I just felt guilty every day for being alive. And, you know, I felt like I should have been in the front. You know, for the previous 6 weeks, I'd been in the front because I had a broken leg. And that one time I was in the back. And had I been in the front, I would have been killed. You know, had I been in the front, though, one of them would have been saved. And that was like eating me alive. Az a tudat még 6 hónappal később is élve evett meg engem, hogy miért nem én ültem az első ülésen, ahol mindig szoktam ülni, és most is csak a törött lábam miatt kellett hátraülnöm.
mert akkor legalább én halhattam volna meg, és valakit megmentettem volna. Ez volt a legkeményebb dolog, amit átéltem, és ez még 6 hónappal később is elevenen evett meg engem. You know, every time I woke up, I just wish I wasn't there. Every time I looked in the mirror, I felt almost disgusted at myself, because although I knew that this isn't the truth, it was almost like I had a role to play in their death, and I hated it. It was like in me, and I logically was trying to talk myself out of it. Aaron, you had nothing to do with it. You weren't driving. You know, I'd say this to myself in the mirror over and over, but it didn't matter. Even though logically I knew it was nothing to do with me, inside this thing just wouldn't get out. Annak ellenére, hogy pontosan tudtam fejben, hogy nem tehetek róla, hogy én maradtam itt, elvileg tudtam, az eszemmel tudtam, de valahol szívemmel meg egyszerűen nem tudtam kitépni magamból ezt a fájdalmat, nem tudtam tőle megszabadulni sehogy. And then my friend came to visit, and he said, you know, as I was telling him all of this, he said, well, I'm going traveling to Australia in 3 weeks. Come with me. You know, I was like, I can't do that. And then I thought, actually, why not? And then I thought, that's it. I know I need to get away from here. If I can get out of my hometown, all of these memories, you know, all of these reminders, then I'll be okay, you know? So off we went. I got on a plane, and a barátom akkor látta a szenvedésemet még 6 hónappal később is, és felajánlott, hogy menjek el vele Ausztráliába, amit először nagyon nem elutasítottam, de aztán rájöttem arra, hogy hát ha az megold mindent, hogy változtatok, és teljesen más helyzetbe kerülök, na az majd biztos jó lesz, és akkor majd ezt az egészet fel tudom dolgozni. Szóval elmentem vele Ausztráliába. And about three or four weeks after we'd been in Australia, we were on a little island called Fraser Island, just off the east coast. And it was just like you see in the holiday brochure. It was white sand, it was crystal blue and clear sea, palm trees, the sun was shining. There was even a shipwreck there. The Japanese had the Americans had bought a ship from the Japanese after the Second World War and broke the tow rope, and it had washed up on the side. So there was, you know, it was literally like the holiday brochure. Tehát gyakorlatilag 2-3 héttel később Ausztráliában az egyik legszebb helyen, ahol jártam. Fraser Island, egy gyönyörű, szép fehér homlok, pálmafák, minden adott ahhoz, hogy boldog legyek. Yeah? And it was in that moment when I was looking around, and for me that was paradise. So that's my idea of paradise. And as I was sat on this beach, and this thing was still inside of me, this thing that was eating me alive was still there. That was the moment when I realized I can be anywhere in the world, and I can't run away from me. I can't run away from this. And that was the moment when I really started to look within and actually started to do the work to heal. Nekem ez a hely egy paradicsom volt, az én paradicsom helyem, de még mindig itt volt bennem. Akkor vettem észre, hogy ez a valami, amitől nem tudok megszabadulni, még mindig itt van bennem. És az volt az a pont, amikor rájöttem arról, hogy bármennyire messze menekülhetek ez elől, ha nem próbálok befele fordulni, és elkezdeni ezt a munkát, akkor soha nem fogok megszabadulni tőle. And that's when I started to read, and I started to study the mind, and I started to study how the body works, because I just realized that no one or no thing can fix this except me. There's no other choice. And as much as I wanted to avoid it, I knew I couldn't. So that's when I started. Volna eltolni ezt a feladatot magamtól fiatalon, de egyszerűen rájöttem arra, hogy nincs más út, mint hogy megértsem, hogy hogyan működünk. Elkezdtem könyveket olvasni, elkezdtem fejlődni, tanulni ebben a témában, hogy megértsem, hogy hogyan működünk, és hogyan tudok ettől megszabadulni. Ez volt a célom utána már. And it was actually months later in Australia, when I would say I was actually a different person. I'd become a very different person. I spent every day
processing and working on myself and speaking and connecting with myself emotionally. I did lots out there. And it was actually in Australia where I met my wife, or wife-to-be at the time. Érdekessége a sztorimnak az, hogy ott töltöttem jó pár hónapot Ausztráliában, és már rég nem az ember voltam, akivel a baleset történt. Minden áldott nap dolgoztam magamon, meditáltam, vizualizáltam dolgokat, abszolút elindítottam magamba ezt a transformációt, és az érdekessége a sztorimnak az, hogy Ausztráliában találkoztam azzal a nővel, aki később a feleségem lett. Yeah. So is it time, do you want to open up with some questions, or would you like me to share a little bit more? Let's see. I have the first question for you. I have the first question for you, because what really interests me, because I was reading the comments, and everybody was asking about techniques and stuff like that. But we had a small conversation before this evening, and what came out for me, actually, even if we wouldn't speak before, that what really changed the way you live now, it's to connect to your feelings. And what I believe, actually, that this is the key, that every one of us still, it's mainly in our head, and we still trying to fix this concept or practice this concept that if you just visualize the stuff, it's gonna solve everything, but it's gonna solve nothing. Without emotions, without connecting to our emotions, nothing's gonna be fixed and changed and whatever. And what do you think about that, actually? Please translate your thoughts to the audience. Oh, sorry, okay. Szóval azt kérdeztem tőle, aki esetleg nem értette, hogy beszélgetünk Áronnal az előadás előtt egy picit, és hogy ez bevallom, hogy az én személyes véleményem, és akkor ezt így magyarul lehet, előre elnézést kérek, azt szerintem szar se dől el fejben, tehát hogy ugye 30 éve arra kondicionálnak minket, hogy vizualizálj így, meg képzeld el úgy, meg nem tudom, és Áronnak a története is számomra azt jelenti, hogy az érzelmek összekapcsolása nélkül bármilyen típusú képzelet, meg vizualizációs technika, a technika, az egy szerkezet. Hogyha nincs benne érzés, sose lesz belőle tapasztalat, és sose lesz belőle, amit ugye azt mond, hogy ez az experience. So, just get back to you. If you connect visualization to emotions, that's what creates experience. Or? Yeah, absolutely. Yeah, I couldn't agree more. What I realized, actually, I've spent the last 2 or 3 years, really, especially looking very closely at everything that I did in hospital. I actually took a video diary. So I've been watching the video diaries, and I've got a coach that's been helping me explore all of those things. And one of the things that I realized I did very well, or 2 things really, is I embodied the experience. So the visualizations became a real experience. And one thing I've learned is the body is always present. It doesn't know the difference between reality or non-reality. It doesn't know the difference between the thought or the actual experience. So Nagyon fontos dolgokat mondunk, és el fogom veszíteni a szálat, ha túl sokat. Szóval, hogy az egyik legfontosabb dolog a vizualizáción túl az, hogy átéges magát az érzést, a tapasztalást. Nem elég csak az, hogy látni, hanem hogy átérezni az egészet. Megélni. Meg az, mondott egy nagyon fontos, you use the word embodied, which means megtestesít. Megtestesíteni, igen. Megtestesíteni magát az élményt. Ez az egyik legfontosabb dolog, ami történt. I love this word, embodied. Embodied, yeah. I call it an embodied experience. And one of the things that I also did well in hospital
by accident. Sorry, I didn't translate the one very important part, that a tudat nem tudja eldönteni, hogy azt, amit megtestesítesz és átélsz, az valóság, vagy csak egy képzelet, és ez itt a kulcsa az egésznek. A tested nem tudja. A tested. A tested nem tudja. Mindig jelen van, azt mondja, hogy a tested mindig jelen van, azt nem viszi el senki, az mindig itt van, és amit tudsz testesíteni, azt a tudat nem tudja, hogy ez most igaz, vagy képzelet. Okay, sorry. Cool. And one of the other things I did really well by accident is because I was grieving so much, I couldn't function. The emotions were so high, I just couldn't function, I couldn't focus. So I would actually, every night when all the visitors went home, I would put the song in, and the song was called Goodbye My Lover, Goodbye My Friend, Goodbye My Lover by James Blunt. Whoa. And I would play the song over and over for about 2 hours every night, and I would just cry and cry and cry because it was my only way of coping. And what I now realize, is that what I was really doing is I was clearing my body. I was clearing the way to be able to connect to these experiences of the visualizations. I didn't know that at the time, but that's. Tehát rájöttem arra, hogy a vizualizációs gyakorlatokat nem mindig tudom jól csinálni, mert tele voltam érzelmi traumával, tele volt nehéz érzésekkel a szívem, és nagyon nehezen tudtam feldolgozni a gyászt. Ezért azt is csináltam, ami még nagyon fontos, hogy beraktam a legfájdalmasabb dalt, amit az elvesztéssel kapcsolatban berakhatok, ez a Goodbye My Love, Goodbye My Friend. És folyamatosan 2 óra hosszán keresztül is akár bőgtem, és így tudtam csak szembenézni a fájdalmammal. De később meg rájöttem arra, hogy ez az én ösztönös módom volt arra, technikám volt arra, hogy kitisztítsam magamból ezeket a nehéz érzéseket, és helyet tudjak adni annak a megtestesült vizualizációs érzéseknek, amit szeretnék megteremteni az életben. So like you rightly said, is one of the things that I've realized is if we can emotionally process what's blocking us, the unwanted emotions that are in the body, and then clear the path and be able to connect to a visualization that becomes an experience in the body, that's when I've noticed that people have like amazing things happen. That's when the body seems to change. And studying it, you know, 2 things that I've realized is that emotions are chemicals secreted from the brain. So I realized that you are changing the chemistry of the body. You're changing the environment within the body. A legfontosabb felismerésem a folyamattal kapcsolatosan, hogy mi a fontos és mi a nem, az az, hogy először szembesülni kell az érzésekkel, ki kell tisztítani az érzéseket, hogy kitisztítsuk azt az utat, amely oda vezet, hogy a vizualizációs gyakorlatoknak megtestesülését, azt tulajdonképpen át tudjam élni, és akkor komplett ez a folyamat. And one thing that I've noticed as well is that when people are able to connect to the real experience, the embodied experience of wholeness, and some people will say love, or some people say gratitude, or some people say fulfillment or contentment. But if you can really embody, and that's the key word, if you can embody the experience of wholeness, that and you can stay in that sweet spot for long enough, that's when amazing things seem to happen in the body. Megkérem, hogy fordítsd már le, légy szíves, Balázs. Jó. Hogy ugye azt mondta, hogy azt figyeltem meg igen, tehát az elmúlt időben, amiután rájöttem erre, hogy akkor történnek igazán nagy csodák az életben, hogyha képesek vagyunk
megengedni magunknak az érzést, ha képesek vagyunk, mert ugye azt is mondta az előbb, hogy az érzés ugye kémiai változást hoz létre a testben. Tehát, hogy nem a kémiai változás hozza létre az érzést, hanem az érzés hozza létre a kémiai változást a testben. Tehát, hogy a hormon meg minden az ugye úgy képzi le. És hogyha azt meg tudjuk csinálni, hogy a vizualizációt összekötjük az érzéssel, szépen összetapasztjuk, és erre egyébként ez az én zárójeles megjegyzésem, hogy erre nekünk van a magyarban szavunk, hogy tapasztalat. És abban tudunk lenni, akkor az van, hogy a képzeletünk és az érzés, hogyha találkozik, és azon a pengeélen tudunk maradni elég sokáig, az az a pont, amikor igazán nagy csodák indulnak meg így a testben. I guess I'm done. Wonderful. So do we want to open up for some questions, or? Akartok kérdezni? Or do we have questions? Just a sec. Ha bármi kérdésetek van, akkor most nyugodtan föltehetitek angolul is, aki akarja, tudja, és föltehetitek magyarul is, és akkor azt lefordítjuk. Who can speak English? They're gonna write the questions for you in the chat box, so you can read them. And if anyone doesn't really speak that much of English, we're gonna translate for them. Wonderful. Most of the people are asking about the techniques, as Balázs already translated. What are the consequences that you drew from the whole happening? When you look back to your life, like how do you reflect to your own life? Tehát a kérdés az oda vonatkozik, hogy mit levonni erről az egész történésről, hogy hogyan nézel vissza a múltba, hogy ez történt veled most, ma már. How many years after the accident are you now? The accident was 2008, so we're coming up for about 13, almost, this will be the 14th year this year. Please tell the news for the audience what happened since the accident. You have your beautiful wife and you have a lovely daughter, etc. So I think that's something. Yeah, absolutely. So like I said, I met my wife in Australia, and we were just friends then. You know, we just became friends. Változtattad meg az életemet, ott találkoztam a feleségemmel, akivel először nagyon jóba voltunk, és aztán utána a feleségem lett. Which, you know, obviously blossomed into a relationship, and we're now married. And one of the things that I was told when I was in hospital was that it's very likely that I'm never going to have children ever. Hát akkor a következő, amit a járáson túl még nyilvánvaló volt a kórházba számomra, hogy gyermekem soha nem lehet a tolószékben ülve. A következő dolog, ami nyilvánvaló volt korábban nekem. And I would always imagine having a daughter. I actually like got a photo, and you know, kind of created this image of having a daughter, and you know, I would think about it and imagine it, and hope. It was hope, really, is probably the right word. It was just like hope, and then 2 years ago, in November 2018, we had our beautiful daughter Ava. Which was wonderful, obviously. Tehát ezt is megváltoztattuk a sorskerekét, hiszen rengeteget dolgoztam azon magamon, hogy láttam magam előtt, hogy lesz egy kislányom, fogom a kezemben, élményeim vannak vele, érzéseim kötődnek hozzá, és 2 évvel ezelőtt, 2018-ban meg is született a kislányunk, Éva, akit imádok azóta, és boldog vagyok vele. How do you see this story that happened to you? How did it change your life? The whole event, the whole path of your life. Hogyan változtatta így meg az életedet? Well, that's a big question. Well, I mean, I was a car mechanic at the time,
And autószerelőként dolgoztam, egy egyszeri emberként akkor. And for years, as you know, when I met you, I was still in a really, I was struggling a lot. I was struggling with the whole weight of the story thing, and I felt a real big responsibility. Like they must, I must do something impactful with my life, because otherwise they die for no reason. So I had a tough time with that. Éveken keresztül, amikor már így gyógyulófélben voltam, nehéz volt azt feldolgozni, hogy nekem ebben valamit kezdenem kell. Tehát, hogy nem maradhatok egy egyszeri ember egy ilyen történettel, viszont ott volt bennem az a rossz érzés is, hogy hogyan léphetnék én ki ezzel a történettel mások elé, hogyan szúnyezhetném magam ezzel, amiben mások belehaltak. Egyébként Balázs, Luci, ezt fordítsd már neki majd angolra, hogy pont ezen a ponton találkoztam én egy tréningen Áronnal Frankfurtban, amikor elmesélte ezt a történetet, és pont ez a kicsit félénk, kicsit megszeppent emberként megírta már a könyvét, Amazonon bestseller könyvet írt a történetéről, és ott ült, és azt mondta, hogy félek kilépni ezzel a nagyvilághoz. És ott Wait a sec, because Zita wanted me to translate something for you, because she really wants you to hear that. When you met 2 years ago, am I right? So it was sort of amazing for her to meet you, who had this whole story and this whole life-changing experience, and you had already your book, what was a bestseller on Amazon, and you were still struggling with the topic that how could you possibly stand out and tell this story or basically anything to anybody else, and you were shy and you were struggling and you were like searching for your way and searching for courage and searching for basically anything to get the courage to step out and say that, hey guys, I have something important to tell you. Yeah, the truth is that I felt like I was, I wouldn't say nobody, but I'm just a normal guy. What am I supposed to do with this? And I felt like, so many people over so many years have told me, your story's so powerful. Your story's so powerful. And it's like, although that may be true, and that's great, but I felt like I had this powerful gift in a story, but I'm just a normal person and I couldn't do anything with it. It's like, what am I supposed to do with that? Sokáig azt éreztem, hogy mit kezdjek én ezzel az erővel. És ez egy nagyon nagy tanulság volt, hogy ott van az az erő, amivel kijöttem ebből az egészből, és megcsináltam, de akkor is csak egy hétköznapi szürke ember vagyok, ugyanolyan ember, mint bárki más, és mit is kezdjek ezzel az egész történettel, hogy venném én a bátorságot arra, hogy kilépjek vele. Mert hogy azt érezte, bocsánat, hogy egy picit belekorrigálok, hogy azt érezte, hogy ugye, hogy van nekem ez a történetem, és ez egy nagyon erős történet, de hogy én egy teljesen átlagos, teljesen normális ember vagyok, egy nagyon erős sztorival. És itt volt az akadás, hogy itt nem. And how did you get through this? I mean, what made you change? How did you realize that you really have something to, what you have to tell the world? Léptél túl? Ezt kérdezi most Balázs, hogy ezen hogy léptél túl, hogy valamit kéne kezdeni ezzel a csomaggal, de hogyan léptél túl ezen az akadáson? That was largely down to Zita, actually. She's been a huge influence. One of the things that she really helped me with and connected me with and helped me to realize is that I'm not my story. I'm me, and me is good enough. Me is okay. I don't have to be anybody special. I just be me, just share it, and no expectation. And that was probably the biggest lesson. And it took
she had to say it quite a few times in a few different ways. But that was probably the biggest thing, is to understand that. And like you said earlier, actually, it's not just understand it, it's experience it. You know, I don't need to be anybody special. It's just, I just share and be open and be honest. And when I started to do that, and then realized that that's all that needed to be done, I had this like massive moment, actually. I was away at an event and I had this huge realization that I'm not my story. You know, my story doesn't make me special. Just being a human being is a special thing, and that's enough. That was the big realization. Just one sentence for you, and és utána én lefordítom. Yeah. Már hogy ne te fordítsd le a saját cuccodat. Yeah. Szóval, hogy there's a word what popped into my mind when you are the vessel, and that's a very, very important part of this whole picture, that you are the vessel of this experience, you are the channel to tell people. Azt mondtam neki, hogy ugye ő a hordozó, ő a csatorna, aki elmondja, és hogy ugye az ő változásához nagyon-nagyon-nagyon sok mértékben járult hozzá Zita, azért mondtam, hogy ezt majd én lefordítom. Igen, hát nagyon hozzájárultam én, szóval azt mondta Áron, hogy nagyon-nagyon sokat segített Zita azzal, hogy nagyon sokféleképpen, és nagyon sokszor elmondta neki azt, hogy figyelj Áron, te nem a történeted vagy, hanem az, hogy te vagy, és te olyan vagy, amilyen vagy, az tökre elég. És neked nem kell az Atya Úristennek lenni ahhoz, hogy olyan sztorid van, amit ha csak végigmondasz, már az egy ilyen, anyám, ez kétszer egy őrűkkora hülye, ez nagyon kemény. Szóval, hogy maga a történet működik, maga a történet inspirál, maga a történet hat, és hogy neki annyi a dolga, hogy ezt ő mondja, csinálja. És akkor ezt egészítsd ki, mert azt a részt meg te érzed jobban, csak hogy nem akartam, hogy te... Nem, ennyi? Mit egészítsek ki? Amivel akarod. Én most nem... Hogy te mit mondtál neki, mit tanácsoltál, mit. Hát én mentorként és business coachként dolgozom, és Áron mentoráltam, és annyira rá volt feszülve arra, hogy kilépni az emberek elé, hogy beszéljen. Köze nem volt ahhoz az emberhez, aki ma tud, ahogyan beszél hozzánk. Iszonyatos megfelelésben volt, zavarban volt, és azt éreztem, hogy mindig akar valaki lenni, akivel nem tud megbirkózni, és biztosan sokan érezték már ezt az érzést akkor, amikor valamit fel kellene vállalni, valamikor el kéne dönteni, hogy kilépsz a színpadra, és amikor így beszélgettünk, és segítettem neki, akkor én ezt éreztem belőle, hogy nem igaz, még nem igaz. Tehát, hogy van egy igaz története, de nem tudja hitelesen elmondani, és ebben segítettem hozzá, hogy tud ebben úgy kilépni, hogy visszatérjen úgy önmagához, hogy csak az, hogy én vagyok, és csak a puszta létezésem, az több, mint elég, és nem kell valamilyennek lenni, hanem egyszerűen meglássuk azt az igazi, tiszta, szeretettel teli, őszinte lényt, aki elmondja ezt a dolgot, és hogy ne legyen más. És így értek el, hogy ezt a tiszta, őszinte egyszerűséget is, aki egyszer megpróbálja, hogy kilép kamerák elé, ezt gyakorolni kell. Mert hogy ez nem könnyen. What she just said about you, that you just had to believe, and actually, you know what? That's my conclusion. That what's really powerful about you is just being you, and telling your story, how you went every single, and that's what I love in language, actually, that you almost stuck in a wheelchair, but you had every single step of your story. So you were walking even in a wheelchair. And I guess that's also very, very beautiful how you went through, how you practiced to actually that's also beautiful that you just had to accept yourself as a channel
as the storyteller, as the I'm just a point to tell you that. Talán az volt Áronban a legnagyobb lépés, hogy ő elfogadja önmagát, hogy ő egy csatorna, ő egy eszköz arra, hogy ezeket a tanításokat elmondhassa. Egy olyan csatorna, aki nem könyvből tanulta a tudást, és nem másoktól tanulta, hanem minden egyes lépéset, centiméterét átélte, saját bőrén megtestesítette, és amint ezt el tudta fogadni, hogy ő egy hordozó, ő egy információ hordozó, hírvívője ezeknek a dolgoknak, onnantól kezdve változott meg teljesen az élete, és onnantól kezdve tudja ezt az egész történetet úgy képviselni, hogy sokan hívják, előadásokra hívják, összeállította a saját tréningjét, tréninganyagát, arról, amit ő átélt, ahogyan ő megcsinálta, a privát kliensei lettek azóta, akik tőle szeretnének tanulni. Remélem, hogy majd hozni fog nekünk is hamarosan ebben az évben olyan emészthető szemináriumokat, vagy kis masterclassokat, amiket régi majd vele együtt gyakorolni. Dolgozzunk azon, hogy az Everness akadémiára, az Everness online-ra minél több olyan kis morzsát hozzon abból a tudásanyagból, amit ő összerakott magának, hogy ő mit tanítana az embereknek, minél többet tudjunk tőle majd kinyitni. I just informed everyone about the plans that you have your own client base, you have been invited to be as a speaker recently. So as soon as you realize that you are the vessel of the channeling and the vessel of sending information out to the people, you grounded yourself well enough to do perfectly well with your clients, with your programs, master classes, and we are hoping that you're going to share some of your experiences and knowledge and the master classes with us as well in the future. Absolutely, that would be a real honor. I'd love to do that. Van-e valakinek esetleg kérdése? Hamarosan a webináriumunknak vége, de hogyha bárki még nem tudott választ bármire, nagyon szívesen megkérdezzük még tőle. Ha nincsen kérdés, akkor csak egy igennel, egy i betűvel jelezzétek, hogy megkaptátok-e azt az estétől, amiért felregisztráltatok, minden rendben volt-e, örültök-e, hogy itt vagytok, csak egy igen jelzéssel, hogyha még igen, és nagyon jó. Köszönjük, csak egy pici visszajelzést arról, hogy érdemes volt eljönni. Erika, köszönöm szépen. Annának is nagyon jó. Köszönöm szépen, Judit. És ha bármilyen információnk van Áronnal kapcsolatban is, amikor megszületnek a magyar nyelven is áthozott anyagok, akkor nagyon szívesen értesítünk benneteket róla. Nagyon-nagyon örülünk, hogy itt voltatok, és megismerhettétek ezt a történetet, és nagyon bízom benne, hogy mindenki a maga módján és a saját életére vonatkozóan be tudja ezt rakni oda, ahova kell. Én ezt rátok bízom. Balázs, tiéd a zárszó. Áronnak vagy mindenkinek? Hát a közönségnek. Aaron, if you have the last word, please, we would appreciate, and then Balázs is going to close this webinar today. But if you would like to send a message to the people, what would be the most important message for today? The most important message is, I am just a normal human being, just like anybody else. That we're not different. We look a little bit different, but we're not. And if I can do it, you can too. So that's simple. Az én legfontosabb üzenetem az, hogy pont olyan hétköznapi ember vagyok, mint bárki más, és hogyha én meg tudtam csinálni, akkor te is meg tudod csinálni. Thank you very, very, very much for being here and share the story. Csak elkezdtük tőle, és akkor utána majd... Jó, oké.
So thank you very much. I'm really honored just to hear it, to go through this whole story and feel through this whole story, every single step of the way you went through. And just a small question for you. You don't have to answer it, but have you ever realized that this is really your faith? All of the things you happen to you. So it really helped you to step into this, and that's what makes it really powerful. No, it's over imaginable. So it's like, I'm really honored. So thank you very much. Nektek pedig annyit mondtam Áronnak, a nagy részét értettétek, hogy szerintem ami a legeslegdurvább az egész történetében, hogy ez neki a sorsának a része. Szóval, hogy az a 13-14 éves történet, amin ő végigment, az autóba esett, a kihol ült, az a véletleneknek tűnő apróságok sorozata, ahogy ő utólag ismer föl dolgokat, szóval, hogy az valami egészen elképesztő, és itt jön bele az, amit szerintem zseniálisan mondott ő is, hogy ugyanolyan ember vagyok, mint bárki más. Ha én végig tudtam menni ezen, akkor akárki végig tud menni. És szerintem, ami egyébként így picit talán én még kihangsúlyoznék a ma estében, hogy az volt, hogy az apja megpróbálta megóvni az igazságtól, de nem sikerült. És ő egy pici késlentetéssel megkapta, tehát hogy őt is elütötte a tehervonat, hogy csávó, soha az életben nem fogsz tudni járni. És ő azzal a tudással kelt föl mégis. Szóval, hogy ami nekem folyamatosan, meg a beszélgetésünkből, ami kiderült, hogy érezni, és tényleg ez a zseniális a nyelvünk, csak használjátok, gondoljatok bele, meg testesít, meg tapasztal, meg alkot, alakít. Szóval, hogy így tehát, hogyha ő föl tudott állni egy szakadt gerincvelővel, akkor na, csak végig kell menni azon a szaron, amin végig kell menni. Szóval részemről ülni. Legyen ez sok erőt adó utolsó gondolat 2021-es évre, bármi történjék is, amit el tudsz képzelni, és azt a világot, amit megteremtesz, az a tiéd, azt nem veszi el tőled senki. Vigyétek haza azt, amit ebből az előadásból, beszélgetésből nektek a legértékesebb. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok! Nagyon köszönöm. Sziasztok! Thank you very much. Bye-bye. Take care. Sziasztok! Hogy itt voltatok. Sziasztok! Köszönjük szépen, vigyázzatok magatokra. Sziasztok!